Hello, sziasztok! Üdvözlök mindenkit ebben a Farming Simulator 25-ös videóban, amiben is az új növényeket fogjuk megnézni, a spenótot, a borsót és a zöldbabot. Ezek azok az új növények, amik a Farming Simulator 25-ben lesznek. Ezekről egyébként már a TikTok csatornámon láthattatok rövid videókat, ha esetleg még nem néztétek meg, akkor csekkoljátok le, és kövessétek be a TikTok csatornámat is. És akkor nézzük, hogy pontosan miről is van szó. Ugye ez a három új növény lesz, ami jönni fog a Farming Simulator 25-höz, a spenót, a borsó és a zöld bab. És hát így elsőre már látszik is, ugye, hogy az összeshez ez az Oxbow sárga és zöld betakarító gép lesz, ami természetesen mindegyikhez külön van. De nézzük akkor, hogy mit lehet eddig tudni erről az új növényfajtáról. Igazándiból van itt egy ilyen nagyon szép kis grafikánk, ezt egyébként gyönyörűen megcsinálták, gratulálok annak, aki kitalálta. Gyakorlatilag itt ugye látjuk azt, hogy valamikor az év elején, olyan március-április környékén, de ki is van írva, megtörténik az első vetés, és júniusban már az első aratást meg fogjuk tudni csinálni. Ugye itt látszik a képen is, hogy milyen stádiumban növekszik a növény. Tehát amikor készen van júniusban az aratásra készen, akkor ilyen szép nagy spenótunk lesz, utána egyszer learatjuk, és utána automatikusan hát még egyszer megnő, és ugye szeptemberben még egyszer le fogjuk tudni majd aratni, tehát ugye gyakorlatilag egyszer vetünk, kétszer aratunk, és ez egy nagyon jó dolog, és a legvégén pedig hát értelemszerűen ugye el fog a szezonnak a végén száradni. Itt érdekes, hogy másodjára nem tudom, hogy meg kell trágyázni, de valószínűleg tartani azért még egy trágya szórást meg kell csinálni. És itt vannak egyéb infók is, ugye látszik, hogy 23.100 litert tudunk learatni gyakorlatilag 1 hektárról, és olyan $660 környékén fogjuk tudni eladni, ami igazándiból nem túl sok, nagyjából elmegy, de mivel ugye duplán lehet leszedni, így hát duplázódni fog. Viszont az a érdekes, hogy csak 10 liter vetőmag fog kelleni 1 hektárhoz, ami igazániból elég jó és elég gyorsan növekszik, tehát 3 hónap alatt. Úgyhogy szerintem még lehet, hogy meg is éri vele foglalkozni. És ugye, ha megyünk tovább, akkor itt láthatunk különböző képeket még ugye erről a betakarító gépről. Ugye ez egy Oxbow, és ezzel fogjuk tudni betakarítani a spenótot. Itt egyébként vannak még egyéb apró leírások. Egyébként ez a Oxbow MKB4TR Combine, de is van írva, vagy betakarító gép, ilyen kis gumihevederes. Egészen jól néz ki, újfajta. Egyedül itt ugye azokkal szokott lenni probléma, hogy alapvetően azért ez egy eléggé hát nem túl széles gép, nem túl nagy sebességgel dolgozik, és sokáig tart a betakarítást megcsinálni, de hát majd meglátjuk, hogy mennyire lesz ez gyors vagy jó. Itt is szépen bejött, ahogy nézem, de kicsit ott ferde volt az a csík, úgyhogy, de szépen be lesz takarítva, ugye le lesz aratva itt a spenót. Itt tök speckó gépről van ugye szó, és akkor el is lehet adni, és akkor ugye van egy ilyen jó nagy tartály, ami kiüríti éppen itt a Volvo-ba, és akkor oda mehet bele a trailerbe, aztán lehet vinni, eladni. Elméletileg ezt nem lehet tovább vinni semmilyen gyárba, tehát ezt így el lehet adni, aztán kész, bár elméletileg le lehetne fagyasztani, és akkor ilyen fagyasztott spenótot is el lehetne adni, de igazán ennyi az, amit így nagyjából a spenótról lehet tudni, hogyha menjünk is tovább a következőre, az pedig a borsó, és a borsónál is van egy ilyen szép kis grafikánk, és ugye itt is látszik, hogy valamikor a március-április elején megcsináljuk a vetést, és akkor valamikor augusztusban gyakorlatilag mehet az aratás. Itt volt mindenféle komment TikTokon is, meg máshol is, Facebookon is, hogy most akkor ez az a zsenge, nagyon kis borsó, amit ugye mi is otthon házban, vagy a háznál szoktunk ugye termeszteni, és akkor, hogy ez túl későn érik be, most akkor ez terményborsó, vagy tehát ilyen állatoknak való. Igazándiból ezt így most egyelőre nem nagyon lehet tudni, de valószínűleg tartom, mert ezt tovább lehet vinni majd a gyárakba. Igazándiból további feldolgozást is lehet vele csinálni, de maga az ár, tehát én szerintem ez a 3119-es ár 1000 literenként,
azért inkább azt sugallja, hogy én szerintem ez nem terményborsó lesz, tehát nem az állatoknak, hanem gyakorlatilag ez a peti borsó, vagy hogy szokták ugye mondani, és végül is ezt is évelején elvetjük, 4 hónap alatt megnő, július-szeptemberben, hát augusztus, júliutól szeptemberig learatjuk. Ehhez sem kell túl sok hektáronként, 250 liter kell a vetéshez, és hát 9600 litert fog adni, ami viszont ugye az előzőtől azért jóval eltér, mert a spenót az 23 000 litert adott hektáronként, itt pedig csak 9600 lesz, és hát az ár is nagyon más, de igazándiból majd meglátjuk. Itt is ugye különböző textúrákat láthatunk, tehát hogy néz ki maga, ugye milyen állapotban, növekedési állapotban ugye a borsó. Egyébként tényleg tehát szerintem teljesen jól néz ki, nincsen vele semmi probléma. És akkor ugye itt is egy Oxbow betakarító gépünk van, ez a EPD 540. Kicsit máshogy néz ki, itt nem dupla gumiheveder van, csak ugye elő van, hátul rendes kerék van, és hát ugye ezen is rajta van ugye a jelzés. Más is itt a tartály, meg az eleje is, tehát ez megint egy Oxbow betakarító gép, és igazándiból ugye ott a pici nyíláson ott a borsó szemeket kidobálja magából, úgyhogy ez is egy érdekes dolog lesz, és ugye itt írja is, hogy nem csak eladhatjuk, hanem tovább szállíthatjuk a gyárakba, és akkor a termelési láncokkal új produkciót tudunk, tehát gyárthatunk belőle valami más. Nem tudom, mi lesz belőle, borsó, krém, leves, nem tudom, fagyasztott borsó, meglátjuk egyébként, majd kiderül. Ugye itt is vannak még képek, hogy szépen ugye, hogy növekszik a borsó, de összességében végül is ez az a legfontosabb lényeg, amit a borsóról tudunk. És akkor jöhet a harmadik, ugye a zöld bab. Hát itt is van egy kis grafikonunk, egy kis grafikánk, ugye. Itt is ugyanazt látjuk, hogy valamikor ilyen április környékén megcsináljuk ugye a vetést, itt látszik ugye, hogy szépen növekszik, ezt is csak egyszer lehet leszedni, és valamikor olyan augusztus-november környékén betakarítjuk, 4 hónap alatt nő, meg itt 2160-ért lehet eladni a zöld babot, nem tudom, ez egyébként ugye ez a közepes, tehát a legolcsóbb az a spenót, ugye azért a legkevesebbet, viszont az adja a legtöbb mennyiséget. A zöld bab az ugye a legdrágább, és akkor az gyakorlatilag olyan 10 000 liter körül. Hát ez olyan 14 000-et is olyan középár kategóriában van. Mindenki eldönti majd, hogy melyiket szeretné termeszteni, meg foglalkozni vele. Első ránézésre nekem nem tudom, tehát összességében talán a zöld borsó lesz az, ami nagyon, nagyon jó áron megy, de majd meglátjuk. És ugye ezt is tovább lehet feldolgozni, tehát tovább lehet vinni, és ugye itt is van egy ilyen betakarító gépünk, ez már semmi gumihevederrel nem rendelkezik, tehát szépen végigmegy rajta, és akkor a zöld babot leszedi, aztán kidobja a kis trélerbe. Egyébként ezek az Oxbow gépek nagyon jól néznek ki, én szerintem. Ugye eddig a Farming Simulator 22-ben eredetileg nem voltak benne, csak a DLC-vel lehetett megvásárolni, és azt hiszem talán szőlészet, vagy olivához, vagy valami ilyesmi gép volt, és akkor arra lehetett használni, de most már benne lesz official a Farming Simulator 25-ben alapból, úgyhogy jó pár Oxbow ilyen kombájnnal fogunk találkozni. És hát itt is ugye látszik szépen, hogy akkor hogy fog növekedni a zöld bab, és igazándiból nagyjából ennyi, amit lehet tudni ezekről az új növényekről. Hát ez egyelőre 3, kérdés, hogy jön-e még, ugye eddig van egy új állatunk, a vízibivaj, meg itt van ugye akkor a spenót, a zöld borsó, vagy borsó és zöld bab. Egyébként ez egy érdekes dolog, mert általában külföldön, meg Magyarországon is nagyon, tehát néha el szoktak térni ezek a kifejezések, meg úgy tehát hogy most borsó, zöld borsó, peti borsó, ilyen borsó, olyan borsó.
van sokféle, és nem igazán tudni, hogy most, ezt majd meglátjuk a kínai játék, hogy most pontosan mire gondoltak, de én szerintem ez az a sima peti borsó lesz, amit itt is szinte mindenki tud otthon termelni, mert tényleg pikpak lehet vele foglalkozni, még nekünk is volt, úgyhogy. Na, hát nagyjából ennyi lett ez a videó, és szerintem a legtöbb info, ami lehet ezekről, az megvan. Egyelőre többet nem nagyon tudunk róluk, majd élőben meglátjuk, hogyha kijön a játék, hogy pontosan milyenek is lesznek. Egy biztos, hogy alapvetően ugye ezek nagyon, még egyszer, hogy ezek nagyon vékonykak kis gépek, és sokáig tart velük a betakarítás, úgyhogy nem biztos, hogy mindenki, vagy egyáltalán bárki fog ezzel foglalkozni. Most is azért a krumpli és a cukorrépa, ha nem modolt a gép, akkor általában kevesebben szoktak vele. Tehát ilyen mindig a könnyebbik megoldás felé próbál az ember menni, ugye, hogy minél könnyebben, minél több pénzt keressen, majd meglátjuk, hogy kipróbálni biztos sokan kifogják, de majd meglátjuk, hogy mennyire lesz ez életképes, ez a spenóta borsó, meg a zöld bab. Köszönöm szépen, hogy velem tartottatok, ha tetszett a videó, dobjatok egy lájkot, ne felejtsétek el feliratkozni a csatornára, én Karesz voltam, legközelebb találkozunk, addig is szevasztok!